Sziasztok! A mai téma a csirkemell sütése lesz. Ugyanis többen jeleztétek a Facebookon, hogy mutassam már meg, hogy hogyan lesz szaftos a csirkemelle, hogyan nem lesz száraz sütés után. Na hát nagyon egyszerű, ilyet nyugodtan kérhettek tőlem bármikor, erre tudok válaszolni. Úgyhogy be is mutatom, roppant egyszerű dologról van szó. A lényeg, hogy a csirkemell ne közvetlenül a hűtőből kerüljön ki, és kerüljön a forró serpenyőbe. Ez alapszabály. Valamint ne sózzátok. A só helyett először fokhagyma, 1, fokhagyma 2, csak így rányomtok egyet késsel, így megleped a fokhagyma, és kijön belőle majd a friss, finom fokhagyma zamat. Ugyanis ez lesz az egyik, ami meg fogja fűszerezni a csirkemellet. Egy kis olívaolaj, vagy zsír, így, és az egészet fölforrósítjátok. Amikor az olaj felhevült, és a fokhagyma picit megpirult, jöhet rá a csirkemell. Tehát semmi só, semmi veszély. A lényeg, hogy ilyen megpirult a fokhagyma, rajta hagytam, és hagyjátok rajta a héját, nem kell a pucolással bajlódni, és fogjátok, és elkezditek pirítani a csirkemellet. Így. Se só, se bors, csak a fokhagymás olaj. Tehát ez az egyik alap recept, vagy alapmódszer arra, hogy megpirítsátok, megfújítsátok, és aztán finoman, jó ízért el tudjátok fogyasztani a csirkemellet. Jó, mennyit kell pirítani? Hát annyit, hogy amikor a széle, nézzétek csak meg, amikor a széle elkezd fehéredni, kifehéredni, akkor jön el az a pont, hogy az alja már szépen megpirulhatott, úgyhogy megfordítjátok, így pirulhat tovább. Na, nagyon megadta magad, és elkezdett. Tehát pirul tovább. Amikor megfordítottátok, ilyenkor jön rá a só. Ezen az oldalon is pirítjátok körülbelül még olyan 1-2 percig, csak hogy szép piros legyen, és már is mehet be a sütőbe. Mint egy szökőkút. Jó, a lényeg, hogy a sütőben nem szabad nagyon nagy hőnek kitenni, hanem körülbelül 130 fokra állítsátok be. Vagy kislángra, hogyha gázzal sütőtök. És ott töltsön el 15 percet. Addig el tudjátok készíteni a köretet. És meglátjátok, hogy 15 perc múlva milyen lesz. Amíg sül, jöjjön a következő variáció. Újabb serpenyő, újabb kis olaj. Fölmelegítjük, és mutatom a következő módszert. Az előző csirkére visszatérve azért lemérném nektek, tehát ez a sütési hőfok, a 130 fok és a 15 perc, az pontosan 170 g-os bőr és csont nélküli csirkemellre vonatkozik. Tehát azzal lesz szaftos. Jó? Csak hogyha nézzük az arányokat is. Jó, mit lehet még a csirkemellből csinálni? Gyors kaja. Egészséges gyors kaja. Nekem két módszerem van. Első. Vannak fűszerkeverékeim. Ti olyat kevertek, amilyet akartok, amit szerettek, csak ne legyen benne só, ugyanis az nem tesz jót neki. Csak a szárított fűszer. Ebbe például petrezselyem van, snidling, szárított koriander, illetve szárított fokhagyma. Ezek a fehér darabok azok. Jó. Én kevertem össze kis zacskós fűszerekből. Csinálok egy nagyot, és aztán azt használom fel. Mire? Mira? Mondaná spanyol, íme. Egy csiptető zacskó, és ebben van benne a csirkemell, amit ugye ezzel a fűszerrel hűtőben egy napig pácoltam. Nincsen benne só, se olaj, csak a csirkemell. Mutatom, hogy készül. Tehát vesztek egy zacskót, beleteszitek azt a fűszerkeveréket, amit ti szerettek. Én most erre esküszöm, a snidlingesre. Egy kis kanállal, beleteszitek a szintén nem sózott csirkemellet, és szépen, mondom szépen, fűszert bedörzsölitek. És akkor minden oldalról átjárja majd az íz. Ha betettétek a csomagot, akkor fogjátok, és így ahogy van, ráírjátok, mint tudom én, hogy holnap ebéd, és beteszitek a hűtőbe. Így a gyerek is el fogja tudni majd készíteni. Tehát a lényeg, hogy így tudtok ízesíteni, és tudtok fűszerezni, ízesíteni csirkemellet. Jó. Itt a következő verzió, tehát amit már egy napja érreltem, hogy hogyan kell kisütni. A technika ugyanaz, fölforrósított serpenyő, de nincs benne most fokhagyma, és megy bele a fűszeres csirkemell. Így. Amit mondom, talán még több adagban is előre el lehet készíteni, és akkor tényleg bárki
aki ezt el akarja magának készíteni ebédre vagy vacsorára, az így pikpak meg tudja csinálni. Jó, tehát kis olaj, viszont a sózás itt nem az, vagy nem olyan, amit az előbb használtunk, hanem itt már pirulásnál elkezdjük azt a felét megsózni, ami felül van, és fordítás után azt a felét, ami ugye alul van. Jó? Tehát ez tiszta sor. Itt viszont vigyázni kell arra, hogy ne égjen meg a fűszer, tehát csak beleteszitek, és már szinte fordítjátok is meg. Így. Ha megfordítottátok, erre az oldalra is megy a só. És mehet be a sütőbe. Szintén 130 fok, 15 perc. Akkor most már ő is sül. Addig mutatok még egy verziót a csirkére. Na, itt most már komplett étel lesz. Tehát fogjuk, vesszük az acsit, beletesszük a fűszert, fűszerkeveréket, íme, egy, meg még egy pici, ugye só nélkül. Ebbe rozmarin, kapukkfű, oregánó és... mit tettem még bele? Ja, igen, nem tudom. ne, koriander. Jó, koriander max szétzúzva. Tehát ez összekeverve, bele a fűszerezendő csirkemell, ugye bőr nélkül, só nélkül. Éppen itt összerázzuk. Ezzel készen van a fűszerezés. Na most hozzájön a köret. Póréhagyma, nem, ez új hagyma. Egy szál hozzá, csak itt megvágtam szépen ilyen kis csíkokra. Akkor paprika, szintén hozzá. És édesburgonya, szintén hozzá. Így. Na így már, jó, hoppá. És a lényeg, hogy ugye be kell zárni. Nincsen semmi só, semmi zsiradék. És a csirkemell is ugye láttátok, hogy le van itatva a nedvességtől. Így készen van a lázásért féle gyors kaja. Tessék! Egészséges, nincs benne tartósítószer, minden vitamin, tápanyag, és könnyű elkészíteni is. Na már most, ezt így betesszük a hűtőbe. Gyerek hazajön, kérdezi, mi a kaja? Mondjuk a gyereknek, kisfiam, kinyitod a hűtőt és elkészíted. Felírod rá a gyerek nevét. Gyereknek annyi a dolga, hogy a tanult módon először ugye megnézi ezt a videót. Utána ezt elsajátítja. Jó? De azért az első alkalommal legyünk ott bele. Mert azért itt lehetnek égési sérülések, tudni kell, hogyan bánjuk a lánggal, ha gáz van, hanem akkor meg a villannyal, tehát csak bizonyos kor felett ajánlatos az önálló munka a konyhában. Tehát felforrósított serpenyő, mondjuk jó eltelt egy nap, én ezt most nem tudom ezzel megcsinálni, és fogjátok is az egészet, belevonítjátok a kis olajos serpenyőbe. Pá! Így egyébként ebbe az acsiba 2-3 nap is jó neki, nem fog megromlani, sőt, jól összeérnek az ízek. Ha beleborult a serpenyőbe, akkor jön a só. Ide már én használok egy kis borsot is. És egy papanolat. Na már most. Széthúzzuk a zöldségeket. És a szélére, csirkét a közepére. És elkezdjük pirítani. Hogyha megnézitek, és ilyen száraz, mint most, látjátok, akkor egy nagyon pici kis olívaolajat még érdemes ráönteni, azért, mert ez fogja megízesíteni, meg fűszerezni a zöldségeket így. Így pirítjuk körülbelül egy másfél percig, majd megfordítjuk a csipesszel, ami itt van, csipesszel a csirkemellet, de rajta van a fűszerféle, kicsit összetúrjuk a zöldséggel, és szintén mehet be megint a 130 fokos sütőbe, 15 percre, és ennyi. Hát íme, akkor elkészültek a paciensek, itt van a zöld fűszeres, itt van a à la nature, csak fokhagyma és só, és íme nézzétek, a fokhagyma az csak hopp, így kijön belőle, pak, egy, úgyhogy kiválóan alkalmas arra, hogy elfogyasszuk, így már nem bántja majd a gyomrot. Tehát ez is nagyon jó lett. És akkor itt van a harmadik verzió, amikor a zöldségekkel együtt sült meg, tehát ő is működik. Hát talán itt még annyit, hogy a befejezés előtt még azért egy pici vitamint még bele paradicsommal, kis friss petrezselyemmel, hogy jobb legyen a szín, és akkor már is mehet a tányérra, méghozzá úgy, hogy előtte kivesszük a csirkemellet, így most átteszem a másik tálba, szépen kicsit összeforgatjuk, ujjaj, de meleg volt a serpenyő, igen, erre vigyázni, erre is beleszaladok, 40 év után is, jó? Tehát összekavarjuk,
mehet rá a tányér közepére, csak hogy a tánylalásról is picit essen szó. Jó, azért ez látjátok, hogy megfelelő mennyiségű köret, nincs benne krumpli, mármint hogy édes burgonya van, de hát ugye azért annak az értéke táplálkozás élettanilag, hogy ilyen szépen mondjam, sokkal finom, sokkal jobb és hasznosabb. Akkor mehet rá a husina, és akkor gondolom már kíváncsiak vagytok, hogy milyen belül a husi, hát akkor nézzük először őt. Tehát, hogyha így sütitek meg, ezzel a technikával, akkor ezt fogjátok kapni, ezt kis élezést. És akkor jött a vágás. Gyertek egy picit közelebb, és akkor mutatja már is vágási Feri. Ez az, így. Tehát a csirkemell szaftos, nagyon könnyen vágható, így. Nem véres a közepe, de mégis ha megnyomom, akkor ott van benne a szaft. Hopp, látjátok? Na ettől nem lesz száraz a csirkemell. Ott a szaft. Így. Tehát lehet tovább vágni. Jó, és akkor nincs más dolgunk, mint hogy fölhelyezzük a tányérra. Így. Hát ezzel, amíg gyerek nem lakik jól, arra duplán kell főzni. Na, hát ez a lényeg. Jó, tehát kicsit föltesszük a szeletkéket, és akkor a csúcsra pedig fölrakunk egy ilyen kis csúcsosat. Így. És akkor hát nagyon mondja a gyerek, hogy nem jó ízű, mert nagyon sok a zöldség, meg a hús, és nincsen semmi. Hív is. Igen. Kisfiam, kész a kaja. Gyere. Ennyit erről, hogy ő csinálja meg magának. Tehát, hogy hát igen, meg lehet azért próbálni. Jó, és akkor mellé egy kis majó. Így. Egy nagy kupac. Mutatom a trükköt utána. Elhúzzuk egy kanál segítségével, és már is megdizájnoltuk a 21. század szerint. Jó, na de ez kevés. Mi van a többivel? Mutatom, és nézzük meg a zöld fűszereset. Őt is kirakom ide. Ugyanaz a vágás. Látjátok? A fűszer nagyon szépen körbeveszi. Belül szép szaptos. És ez egy teljesen másfajta ízvilágot képvisel. Ugye sok hagyma, sok snidling, a fűszerek, az olívaolaj. Ez is egy jó alkalom arra, hogy mondjuk egy ilyen irányba elvigyétek fűszerrel. Jó alkalom, miket beszélek már így, mert én is éhes vagyok. Jó, a lényeg, hogy még a harmadikat megmutatom, ami egyébként az első volt, ez a à la nature, hogy ott is természetesen ugyanaz. Itt fokhagyma, olívaolaj és só. Ez sokkal naturálisabb. Ez mondjuk vehettek egy adag salátát, amire aztán szépen felbigyeztitek magát a csirkemelleket. Ez például kiválóan alkalmas mondjuk zsírszegény étkezés kiegészítésére, mégsem egysíkú az íz, ugyanis itt a fő ízt a csirkemellen kívül, tehát a csirkemell is adja, hiszen nem szárad ki, benne van a szaft, finom lesz, amit esztek. Ugye az a két kis fokhagyma gondoskodik az ízről, amit szintén ugye ide a tetejébe érdemes rakni, és ez szétolvad, mint a vaj, és nagyon kellemesé teszi az amúgy kopársalátás csirkét. Jó? Na, akkor hasznosítani a tudást, és gyakorolni, gyakorolni, gyakorolni. Sziasztok!